Louis Bonaparte. Az ifjú Napóleon Bonaparte apjuk halála után, hogy levegye a terhet édesanyjuk válláról, magához vette a nála 9 évvel fiatalabb öccsét, Louis-t, és Franciaországba vitte őt. Bár maga is nyomorgott, éveken át gondoskodott róla, megosztotta vele szegényes vacsoráját, sőt, az is gyakran előfordult, hogy éhesen feküdt le, csak hogy a kisöccsének maradjon étel. Matematikára és történelemre tanította, később pedig katonaiskolába küldte őt. Szent segédként magával vitte az itáliai és az egyiptomi hadjárataira is. Louis 1801-ben megnősült. Bátyja mostohalányát, Hortense-t vette feleségül. Mindenki azt remélte, hogy a frigy sikeres és boldog lesz. Louis kedves, okos fiú, Hortense pedig csinos, jólelkű teremtés volt, így nem tűnt rossz ötletnek kettejük házassága. Sajnos a fiatalok nem szerették meg egymást, és emiatt mindketten nagyon sokat szenvedtek. Mint kiderült, az ifjú férj valahol nemi betegséggel fertőződött meg, amit nem kezeltek megfelelően. Ennek következményeként megkeseredett, folyton gyanakvó emberré vált. Az állandó féltékenységi jelenetek mindennaposak voltak, és ahogy telt az idő, Louis egyre inkább elhatalmasodott a paranoia. Gyermekeik születése átmenetileg javított a kapcsolatukon, de végül a különélés mellett döntöttek. Mindeközben Napóleonból császár lett, de a családtagjairól ezután sem feledkezett meg. Louisból tábornokot, kormányzót, herceget, majd holland királyt csinált. Louis igyekezett jó királya lenni az országának, és védelmezte alattvalói érdekeit. Önállóan akart uralkodni, nem pedig Napóleon bábjaként. Ez azonban szemben állt a császár érdekeivel. Viszonyuk elmérgesedett, olyannyira, hogy végül Napóleon annektálta Hollandiát, Louis pedig ország nélküli király maradt. Anekdota. Louis megpróbált hollandul is megtanulni. Híres lett az a mondása, hogy én vagyok a holland nyúl. Valójában azt akarta mondani, hogy a holland király. Csak 2 betű különbség van. Ennek ellenére a hollandok díjazták az erőfeszítését, és jó királynak hívták őt. Érdekesség. Könyveket írt, szerelmi és történelmi témájúakat egyaránt. Amikor Napóleon már száműzetésben volt Szent Ilona szigetén, Ali, a könyvtárosa, a kezébe nyomott egy könyvet, amelyet Louis az uralkodása alatti időszakról írt. Napóleon elolvasta, és utána keserűen csak annyit mondott. Ali, Louis is elárult engem. Adrien Bourgogne. Kereskedő családból származott, önkéntesként lépett be a hadseregbe. Gyerekként a vénmorgosok voltak a példaképei. Arról álmodozott, hogy egyszer ő is gártista lesz. 1806-ban Lengyelországban kezdte a katonai pályafutását. Megjárta Ausztriát, Spanyolországot és meg Portugáliát is. 27 évesen strázsamesterként ő is elindult az oroszországi hadjáratra. Ekkor még épp úgy, mint társai, rendkívül lelkes volt. Nem sejtette, hogy micsoda borzalmak várnak rá. A pusztító borodinói ütközetet csak távolról szemlélte, mert a császár nem vetette be a gárdát. A csatát követően a Grand Armée bevonult Moszkvába, hogy ott vészeljék át a közelgő teret. Ám az éléskamrának hitt város pár nap múlva szinte teljesen leégett. Bourgogne-t és társait a tűzvész sem tartotta vissza a városnézéstől. Remekül szórakoztak, miközben élelem és megfelelő ruházat után kutattak. Nem sokkal ezután szakadt rájuk a pokol.
Ha időben visszaindulnak Franciaországba, talán elkerülhető lett volna a hadsereg megsemmisülése. De a császár a békekötésben bízva túl sokáig halogatta az indulást. Az utánpótlás nélkül maradt katonák sorsa megpecsételődött, a tél beköszöntével pedig megkezdődött az igazi rémálom. A gyötrelmes visszavonulás alatt ennivalót koldultak, ha nem kaptak, akkor loptak. A hideg ellen női bundákba, szőnyegekbe burkolóztak, csak hogy életben maradjanak. Mindeközben a rettegett kozákokkal is meg kellett küzdeniük. Berezinánál válig jeges vízben állva építették a hidat, hogy át tudjanak kelni a zajló folyón. Rengetegen odavesztek, de Burgony azon kevesek közé tartozott, akiknek sikerült megmenekülnie. A következő évben már Poroszföldön harcolt, itt megsebesült és fogságba esett. A hadifogság alatt kezdte el írni az emlékiratait. A császár bukása után kilépett a hadseregből, és a családjának szentelte az életét. Később újra bevonult, és megkapta a becsületrendet. Ünnepnapokon, katonai parádék alkalmával összejöttek az életben maradt cimborákkal, és együtt iszogattak az oroszoktól zsákmányolt kelyhekből a régi szép idők emlékére. Anekdota. A visszavonulás során egy orosz kisfaluban, hogy elkerülje a fogságba esést és hogy némi ételhez jusson, ezredorvosnak adta ki magát. A lőcsöveket bekötözte, a kartörést sínbe rakta, sőt, még egy szülést is levezetett. Hálából meg akarták nősíteni, de ő inkább kereket oldott. Érdekesség. Burgony az orosz télben a szerencsésebb napokon lóhúst evett, amit puskaporral ízesített. A sült lóvér csemegének számított, de megesett, hogy csak döglött varjú volt az ebédje, vagy még az sem. Désirée Clary. Napóleon első szerelme és menyasszonya egy marseille-i selyemkereskedő 13. gyermekeként jött a világra. Az akkor még alig ismert Bonaparte tábornokkal hamar eljegyezték egymást, de az esküvőre homályos okok miatt végül nem került sor. Életem végéig szerencsétlenné tett, sohasem házasodom meg, írta szemrehányóan Désirée a szerelmének, miután hírül vette, hogy már más nőért dobog a szíve. Pár évvel később azonban történetesen pont Napóleon legnagyobb riválisához, Bernadotte tábornokhoz ment feleségül. Mivel rokonságban álltak, Napóleon lett a gyermekük keresztapja. Egykori mennyasszonya mindvégig különleges helyet foglalt el Napóleon szívében, ezért császárként egyre magasabb pozíciókhoz juttatta őt és a férjét. Ám ahogy teltek az évek, Bernadotte és Napóleon viszonya fokozatosan megromlott. Désirée próbált kettőjük között közvetíteni, de nem igazán járt sikerrel. Miután Bernadotte svéd trónörökös lett, a császár engedélyével Stockholmba költözött. Désirée csak évekkel később ment a férje után, de 5 hónap múlva vissza is tért Párizsba, mert nem bírta sem a hideg éghajlatot, sem a hideg fogadtatást. 10 év múlva lépett csak legközelebb Svédföldre, de ekkora már a házasságoknak teljesen bealkonyult. Életük hátralevő részét külön palotában töltötték el. 83 évig élt, majdnem francia császárné lett belőle, de végül Svédország és Norvégia trónjával kellett beérnie. Fia, Joséphine császárné unokáját vette feleségül. Leszármazottaik ma is trónon ülnek. Anekdota. Sándor cártól 3 nagyon értékes szobolybundát kapott a császár, amiből egyet Joséphine a feleség, egyet Pauline a kedvenc húg, és egyet Désirée az elhagyott szerető kapott. Érdekesség. A 26 éves Bonaparte tábornok Clisson és Eugénie címmel romantikus novellát írt, amelyet első szerelme és mennyasszonya Bernardine Eugénie Désirée Clary ihletett.